A hetekkel ezelőtt átadott menedzsment kampusz épülete a Széchenyi István Egyetemen. Ez a létesítmény is a Felsőoktatási és Ipari Együttműködési Központ projektjéhez tartozik, mely újabb mérföldkövéhez érkezett. A harmadik év lezárásaként egy workshopot tartottak a kampuszon, ahol beszámoltak az elmúlt egy év eredményeiről. Az összesen 4 éves projektnek 6,4 milliárd forint a költségvetése, és 10 alprojektje van, mondta híradónak dr. Kovács Zsolt. Ezek mind önálló kutatásfejlesztési témák, ezekhez mind valamilyen külső partner vagy partnerek kapcsolódnak, tehát mind piaci problémák körül szerveződnek, és az a célja ennek a projektnek, hogy a végén valamilyen olyan termék, szolgáltatás, tudományos eredmény jöjjön létre, amelyet ezekkel a partnerekkel közösen tudunk majd hasznosítani. Az autonóm járművektől kezdve a virtuális valóságrendszereken át a kriminalisztikai informatikai alkalmazások fejlesztéséig rengeteg kutatásfejlesztés projekt zajlik a FIEC-en belül. A 4 év lejárta után úgy folytatódnának ezek a megkezdett programok, hogy a létrejött nyitott laborok és alprojektek kompetenciaközpontokká alakulnának át. Ez azt jelenti, ez a kompetenciaközpont, hogy egy olyan tudásbázis jön létre az adott területen, ami akár több tudományterületet is magába foglal, tehát inter- vagy multidisziplináris területen helyezkedik el, és képes legyen a piaccal együttműködve bevételt hozni, tehát piac alapon tudjon működni, legyen neki nemzetközi kapcsolódása. A cél az, hogy a 2020-as projekt lezárása után ezek az alprojektek, kompetenciaközpontok önállóan is tudjanak működni.